Na, itt van Laura, meg Sári. Ott van bodzaszörp is, nagyon finom, a biopiacon vettem, tök házi, hogyha kérsz. Babák játszanak, Laura a pillangóval, Sári meg a popsi törlőnek az acskájával természetesen. El kell ütögetni Laura lábát. Mit csinál a baba? Mit csinál a baba? Kukucs, mit csinál a baba? Na? Mit csináltok, babák? Hello? Pápá? Pápá? Na? Jó, de ügyesek vagytok. Ez teljesen hihetetlen, hogy ilyen korai felül, és este akkor fekszik. 8-kor van fürdés. Hello! 8-kor van fürdés. Hát olyan 8:30 fele fektetem. De hát most rendszeresen fölébredt 10-11-kor, és tegnap ilyen mega sírás volt. Már mindent próbáltunk, hogy ne kelljen kivenni a kis ágyból, meg ne kelljen így, meg ne kelljen úgy. A Laura. A telefon nagyon jó. A Sári. Sári meg mind a kettő háttal van nekem szigorúan. Na, meg ki kellett venni, és igen, anya arrébb pakolt téged. Anya arrébb pakolt téged.